volt a passz, Davika. Geci, még jobban beléd veszi, jobb közben legyen. Nem tudnak vonalban megtámadni. Jó. Davika megoldotta, gyerünk! Vedd föl, Ritu, vedd föl! Csak aki forba jön és van távolság köztem meg a mögötte úszó között, vegye föl 5-6 méter labdát, lépjen nagyobbot, passzolni, meg ölni is lehet. Látja, a másik vissza tud úszni helyette, tudunk egy gólpasszt adni, na a végén megyünk fel, amikor ránk rontanak szemből. Elveszítjük azt a helyzetet, előtt passzolni is tudjuk, lőni. Ha nem mi döntünk, a helyzet, gyere vissza, gyere. Rendeződjünk! Tessék hamarabb rendeződni, gyerekek, beszéljünk ott be! Rita, Todó, maradjon, gyere szemből, ő maradjon inkább!